köszöntök benneteket. Nevem Fető Anna. Van egy fiam, úgy hívják, hogy Kis Milán. Ő is mézes kalácsos, én is mézes kalácsos. Van még egy férjem is, ő is. Itt tevékenykedik, most valahol úton van. És hát, ha megnézitek ezt a környezetet, ezt a házikót, ezt az udvart. Ez láttetejű, és itt dolgozunk mi. Vagy fatetejűben szárból. Hát igen, így van a tető, távol van átolva, ezt nagyon jól látod. Gerendák tartják a láttető. És hamarosan megnézzük bentől is. És ti honnan érkeztetek? Volt itt búbos kemence, ami sajnos már le van bontva, de biztos tudjátok, milyen a búbos kemence. Én nem tudom. Én tudom is. Hát a kis Jankó Bori házba vagy tűzománcosba van, ahol még van búbos kemence, akkor ott pótoljátok a látnivalót. Én sajnos csak elmesélni tudom, mert itt le lett bontva. Itt már másfajta fűtést alkalmaztak az itt lakók. Ami itt még eredeti, hát az ugye maga a ház, itt látjátok, mondtátok a fa tetőt, ugye ez a gerenda része, ez tartja a kinti nádas tetőt. Itt lehet látni ezt a nagy vastag gerendát, meg a kereszt gerendákat is. Hát érdemes a szobaberendezést megnézni, ugye a lócát, mi úgy mondjuk, hogy lóca, így ismeritek lóca? Pad? Lóca. Igen, tehát ugye ez az egyik fontos tartozéka. Azután van nekünk egy olyan kis falitépánk a falon, a tányérok között, hogy Máriaház, ugye abban ilyen gyönyörű szemszobrokat tettek, meg rózsafüzér. Aztán látjátok, jellemző, hogy nagyon sok a festett tányér. Ezt is nagyon szerették a mezőkövesdiek tűteni. Azután van egy úgynevezett vetett tárgy, ami a lánynak, a házban felnövő lánykának volt a hozománya, és a szülők, meg a lány maga is abban az ágyba gyűjtögette, hogy amikor majd megházasodik, mi az, amit visz a háztól, és akkor ugye abba hintéseket, terítőket, ágyneműt, ruhaneműt, mindent feltornoztak. És ez ugye mindig olyan magas volt, amilyen tehetős volt a család, ha gazdagabbak voltak, nagyon magas ágy volt, hogyha szegényebbek, akkor egész alacsony volt az ágy, hiszen akkor ugye nem annyira volt oda, mit gyűjteni. Akkor ugye látok ott kis bölcsőt,
ami már szinte csak a mesékben lehet látni, ugye abban ringatták a kis újszülő babákat, az anyuka a lábával ringatta, és akkor közben tudott valamit a kezével dolgozni, mert ez mindig összefüggött ugye a telefonálni? Hát, pont telefonálni nem, de például borsót fejteni, kukoricát. Ilyen ruhákat viseltek? És ez nagyon jó kérdés, igen. Ilyen ruhákat is viseltek, és volt ettől színesebb is. A színük a ruháknak mindig attól függött, hogy hány éves volt az ember, aki viselte a ruhát. Ha fiatal volt, akkor nagyon színes, nagyon tarka ruhákat viselt. Ha idősebb volt, nagymama, dédnagymama, akkor pedig a ruha is ugye, egyre sötétebb lett. És azért lehet látni, hogy ugye lehet látni a haloványbarnát, persze az még újkorában szép színes volt, barna, de hát utána aztán ilyen sötétté vált, igen? Mindig itt voltak ezek a képek? Hát itt volt a kemence. Tehát úgy kell elképzelni, hogy itt volt egy ilyen nagy, ilyen félgömb alakú, mint egy lufit ketté vágnánk, úgy néz ki, egy ilyen félgömb kemence, és akkor itt volt egy ilyen pad része, és oda ültek, és a konyha felől fűtötték. Ez itt Jézusnak a kép? Igen, itt, hogyha végignézitek, onnan indul a történet, ugye az ott a Szent Család, ott van Jézuska, Szűz Mária, Szent József, és akkor itt lehet látni Szűz Máriát és Szent Józsefet, ugye csak a szülőket, és akkor itt a többi kép pedig Jézus életét meséli el egészen a föltámadásig. És ezt így a Matyó szobákban nagyon vallásosak voltak, katolikus vallásúak, a mezőkövesdiek, és szokás volt, ettől sokkal több szentkép is, ha elfért alul felül mindenütt szentképek voltak. Itt is van még egy, nézzétek, ez az utolsó vacsora. Igen? Én még tudom, kaptam szentképet. Hát azt, arra nagyon vigyáz, az olyan szép. Én is kaptam mindig gyerekkoromban ézes kalácsokat. Hát egy picit a szemetekkel nézzétek meg. Ez még, ez csak én azért látok szüvecskéket mindenhol, még az ágyon is, meg itt óriás. Igen, hát ettől sokkal többet fogtok mindjárt látni. Mindenhol szüvecske van. Ezt már csak azért hoztok ide, mert nem férünk. Annyi van. Viszont ott láttok egy mézes kalács, úgy nevezik, hogy mennyegzői fa. És ez akkor volt szokás készíteni, amikor, igen, az, tehát mézes kalács fa, és ezt akkor volt szokás készíteni, amikor a menyasszony és a vőlegény összeházasodott, és az a lakodalomra készítették. Igen. Minek van ott ez a hangszer? A hangszer az egy emlék. A családunk egyik tagjától kaptuk. A mi családunkban így megmaradt sok régiség, és akkor volt, aki pincébe őrizte, volt, aki padláson, és mondtuk, hogy ne dobják ki semmi esetre se, hanem ha így összegyűjtjük a család, ide elhozza mindenki, ami már számára hát értékes, csak ugye nem annyira teszünk már ilyeneket a mostani házunkba. Akkor én szépen itt megőrzöm, és így érkezett a hangszer, és biztos, hogy volt a családnak egy tagja, aki szeretett trombitálni. Az egyébként trombita, és szól is. Csak jó erős tüdő kell hozzá. Na, akkor mehetünk. Hát itt, bocsánat, az asztal rossz helyen van, de itt meg lehet állni, gyertek tüdő le. Kukoricaborzsa. Az, igen. Meg vasilla. Igen, nagyon örülök, hogy így ráismertek a régies sózikra. Hát itt is mézes kalács, igen. Itt láttok egy ajtót, ugye? Hát ez volt a kemence bejárat, a kemence ajtó. Innen fűtötték a kemencét, amiről ugye beszéltem a szobába. Itt megrakták fával, és a szobába adta szóval meleget. Ez volt a konyha? Ez volt a konyha. És ugye biztos látjátok, hogy nagyon apró. Itt étkezés nem folyt, itt a főzés történt. A kemencébe főztek, és az étkezés az bent volt a szobában, az asztalnál, vagy kint az udvaron. Itt van olyan eszköz is, ami nem a konyhába való. Úgyhogy például a vasvilla, a mérleg, ilyenek azért nem a konyhába, a kukoricamorzsoló sem. Mi csak azért tettük ide, mert nincs máshol helye, meg azért meg jó régi látni. Eszköz. Meg régi eszköz, a vajköpülő, a gerebel. Mi a vajköpülő?
Látjátok, és ez a mágy hosszú? Hosszú, és ilyen szögek állnak ki belőle, az a kendel fésülték. Mielőtt szőtték volna a kendel számokat. De az hol van? A kukorica mögött. Ja. Ilyen kerek, és szögek állnak ki belőle, az na, kendel fésül. Az a kendel fésül. De ez valami... Az hát ugye a kender az megterem a kertbe, akkor leszedik a kendert, az egy ilyen hosszú növény, szár, képzeljétek el, mint egy az helyet. És akkor igen, összegyűjtenek belőle mondjuk egy ilyen kévét, egy ilyen maroknyit, és akkor addig csapkodják a gerebennel, még azok a szálaikra szétesnek. Utána van a rokka, mint a csipke rózsikába, tudjátok, a rokka, akkor így fölpödrik, szálakat sodornak belőle, és amikor egy gombolyagot már megsodortak, akkor utána a szövőszéken megszövik a kelmét. Az ott mi az a lecsosi szép? Az pedig a mosáshoz kellett, ilyen hullámos a teteje, ugye? Hát itt van patak, ugye egy kis patak nem messze még, de már le van fedve betonnal, már is válaszolok. Kivitték a mosnivalót a patakpartra, és ugye ezek egy ilyen nagyon nehéz vaskos anyagok, mert ilyen nagy alsó szoknyát, tehát azok már leve nehéz mosni, és akkor ezzel, ha csapkodták, akkor így zajlott a mosás, kicsit más. Mert régen nem volt mosógép, kézzel mosták na, a ruhákat. Akkor azzal azt csináltam, mert én úgy néztem a tévébe, hogy azzal azt csináljuk, hogy belelakják ki a pazakóba, és akkor így a ruhákat így tologatják. Na úgy is. Sok mesében megjelennek ezek az eszközök, nem? Figyelj csak, bánkom, itt vagyunk, bentebb lehet menni, szerintem meg lehet nézni. Elengedheted a párod kezét, mindent a szemnek, semmit a kéznek. Itt a mackókról csak annyit kell tudni, hogy itt mindenféle korú mackó van. Van nagyon-nagyon régi, lehet látni, hogy kopott a bundája. Itt csak nem mackók vannak, nyulak is. Nyúl is, meg kutyus is. Kutyus? És van olyan mackó, amelyik közel van barba is. Tudjátok, hogy Szerencsén is most nyílt meg a játékmúzeum. Nyuszik már voltak ott a nyuszi csoportosok. Régi játékokat gyűjt a bácsi. És ez is ugyanolyan régi játékok, csak itt mackókat látunk. Vannak persze újak is. Igen, van, a kézzel varrottak, főleg itt vannak, meg a régi. Ezek is az a kézzel. Igen, ez is kézzel. Hosszára nyújjatok már, de hozzá van a ruhát. Régen nem volt játékgyár. Ügyeskező nénik varták meg a játékokat, a gyerekeik meg. Itt nem voltak, hanem csinálták. Itt volt a mackó kiállítás előtt egy mese kiállítás, minden vitrínben volt egy mese, és ez olyan jól sikerült, meg olyan aranyos, hát majd 8 évig volt a vitrínben, de ennyi része még megmaradt. Hát az ablakok voltak a fehérk és a hittőrkéhez tartozó vitrín, és azok mézes kalánykor vannak. Itt olyan. Jaj, de az már vagy 10 éves része volt. Az igen. Jó, igen, az pedig a csipke rózsikából volt a szobárok, igen. Papírban. Kinyerő ez a lábok. Bent is van egy másik, az is nagyon szép. Az is nagyon szép. Na, nézzétek csak! Miért nem szabad fényképezni? Hát persze, óvónénik mit mondja. Csak gyerekek! Tehát a fényképezésnek van egy illemtana. Hát ezek ilyen egyedi tervezésű, kézzel készült tárgyak, és olyan illemtana van a fényképezésnek, amikor valahova megérkezünk, akkor megkérdezik, szabad-e fotózni. És akkor ha azt mondják, hogy igen, akkor igen. Na most nálunk, ugye már mindenkinek van mobiltelefonja, egy családban 3-4,
és már se köszönés, se kérdés. Sokszor csak bejönnek a vendégek, fotóznak és kimennek, és ebből áll a látogatás. És azt mondtuk, hogy már legalább akkor, ha eljönnek messziről, váltsunk egy-két szót, és akkor, ha megkérdezik, hogy szabad-e, akkor mindig meg szoktuk engedni. Tehát így le kell csavarni. Igen, itt volt a Pesti-Vesden mézes kalácsos műhely, és onnan örököltük, igen. Az a tojás miért van ott a fémek között? Hát azt is így kapom ajándékba, és akkor így meg szoktam őrizni vendégektől. Aztán még egyet figyeljetek meg, hogy mik azok a jellegzetes formák, amelyeket leggyakrabban látok itt a mézes kalácsok között. A szív. A szív. És még? Baba. És még? Babát láttok? Igen. Ott, ugye a színes babákat, meg ott fönn, de a színes. Huszár. Meg a mézes huszár, ezek voltak a régi. És ezek a régi. Meg még, ami igen. Nagyon régi, ott az a nyakránc. Azokat a fémeket ott, így nem szoktam látni mézes kalácson, meg még ilyen boltot nem láttam, meg még azt az olyan kicsi ilyen színes köröket. Hát ez jó, hogy igen, ez a célunk ezzel, hogy sajnos ez már egy ilyen kihal. Olyan mesterség, ami sajnos kihal, igen. És ez a célunk vele, hogy a gyerekek olyat lássanak, amit már nagyon kevés helyen. És az a kis színes karikák, az, ha kibontom a cellofánból, az egy nyaklánc. És azt régen a kis karonülő csecsemőknek tették a nyakába, amíg anyuka a piacon vásárolt, a kis baba ugye rá volt téve a nyakába a kis cukor. De melyik? Ott a színes fellépéshez. Ott lent. Olyan volt a búcsúban. Na, igen. A nyalókát, igen. A patlás nyalóka, igen. Az is ilyen jellegzetes csak ember. Csak nem ettem meg, és hozzárólt egy pohárhoz. Az olyan? Na. Én azt szeretném mondani, hogyha ezek a szívecskék, meg azok a kakasok nem mézes kalácsból vannak, akkor miért van belőlük ilyen sok, és miért pont itt? Azért, sokat olvastam arról, hogy a mézes kalácsosok, amikor, mert régen nem voltak boltok, főleg nem édesség volt, kicsi volt, nagy volt, pláza, ezek nem voltak. Hanem, amikor a mesterek elkészítették a áruljukat, amiket eladtak, akkor járták vele az országot, fölpakolták egy szekérre, minden településen, faluba, városba volt kijelölve egy piacnap, megjelentek, kinyitották a sátrat, és telepakolták az áruljukat. És én megnéztem, hogy régen a mézes kalácsosok miket árusítottak. És a mézes kalácsosoknak mit gondoltok, a mézes kalácson kívül még mi volt, amit árusítottak? Hát a gyertya, mert ugye a mézes, már is egy pillanat, a mézes kalácsütéshez méz kell, és a meleg terméke a méhészkedésnél a viasz. És ugye ők készítettek viaszgyertyát is. De mivel egyetlen édesség volt a mézes kalács, hát bizony akkor csinálták a nyalókákat is. Gyerekek mindig is szerették az ilyen édességeket. Úgyhogy, még óriás nyalókát is? Még egyszer nagyobbakat is, igen. Akkoriban is? Ilyen óriás nyalókát!